Kap mindenkit. Az a helyzet, hogy én készültem erre a országfőnöki órára. Hát már mindig nem készültem, de most hát először nagyon szépen köszönjük a Távolfőnökinek, hogy ezt megszervezte, hogy nincs nem öl bele rengeteg munkát, akkor még nem lehetnénk együtt. Ez az első megállapítás, és ezt egészen komolyan mondom. Na most azért van nekem egy-két hiányérzetem is, és előfordult már, hogy voltam ilyen találkozón, amit például országfőnök lettem részt, és elégedetlen voltam a rendezéssel. És akkor én meg is mondtam, hogy gyerekek, az a helyzet, hogy most azt én közömben veszem itt a dolgok irányítását, találtam, fogalmatok sincs arról, hogy hogyan kell egy rendes osztálytalálkozót megszervezni. Köszönöm. Ezt most légy szíves felejtsd el, amit először mondtam, azt tartsad a fejedben. És mert ez a szintisztaíróság. Na most megmondom, hogy mit hiányolok, hogy hát tudom, hogy találkoztok egymással külükben, de hát az Andrea nagyon messze van a világ végén. És néha az életisrományban látom az ő kitűnő fényképeit, és akkor gondolok az Andreára, de hát többen vannak, akik ezt nem járhatják ezt a hát most egy ilyen osztálytalálkozón, és ugye ritkán találkoznak, elmondják egymásról, hogy mi történt, hogy vagyok, miképpen vagyok. Ha most van, akinek úgy közösen mondani valója, hogy 5 év alatt ugyanúgy van, ami volt 5 évvel ezelőtt, mert olyan rendesen találkoztok 5 évenként, a Tálas Jánosnak a jó voltában. És akkor azért, ha rá van intézve, akkor meg tovább van. De valakinek van mondani valója, és történik, és más, és akkor elmondja a többieknek, mert a baráti érzés az még van bennetek egymás irány. Hát különben nem megyünk nekünk. És akkor mondtam, hogy hát engem meghívtok, hát nyilván kíváncsiak vagytok arra, hogy most én velem mi van, hogyan miként merre menni. Hát pláne, hogy ugye most adok egy számtanfeladatot, amikor ti érettségiztetek, akkor én 43 éves voltam. Na most... Az 40 éves volt, úgyhogy nem egy olyan vagyok nehéz. Akkor hát elmondom magamról, hogy hát vannak változások. Az elmúlt mióta találkoztunk 5 évvel ezelőtt, ahhoz képest azért az én állapotom eléggé megváltozott. Tehát kevesebbet tudok gyalogolni, lépjük tovább, tehát kisebb körbe tudok közlekedni, mint 5 évvel ezelőtt. Tehát nálam ez a változás bekövetkezett, de hát igyekszem azért szórakoztatni magamat. A tévében hát nagyon kevés olyan dolgot találok, amit hát én meg tudok nézni, hogy miért a nagyon egyszerű magyarázata van. 14 éves koromban kötelező olvasmány volt a gimiben az anyanyelvben. Azt én végigolvastam, letettem, és akkor mondtam, ez már nem nekem való, én regényt többet nem olvasok. Hát ez körülbelül nem egészen így van, de majdnem. Tehát, mint a tévében ilyen dolgok engem nem érdekelnek, hanem más egyebek. És hát van 2 dolog, amit a politika abszolút az olyan, hogy szerintem nem akarok persze politizálni, nem értem az irodalmat, de arról leszoktam, mert azok a politikusok akárhol, nem csak itt rengeteget beszélnek, de keveset mondanak. Nekem ez a véleményem, ezért ezeket nem hallgatom meg az utóbbi néhány esztendőben, hanem az életisrományt olvasom, ezzel céloztam rá, meg a heti választ, ez ilyen politikai újság, ez ebben van.